A mi segítségünk jöjjön az Istentől, aki teremtette az egeket és a földet. Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól és a mi úrunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Foglaljunk helyet. Mindenkit szeretettel üdvözlök. Köszönöm, hogy ezen a tavaszi napon, majdnem tavaszi napon, hiszen egy pár nap választ el a tavasztól, templomot, az Istenházát választottátok, és az időjárás is ennek megfelelő. Végre nem fázunk. Ha valaki most is fázik, akkor nagyon fázós. Nagyon szép éneket választottam az Isten tisztelet kezdetéhez. Nem vagyunk mi magunkéi, ez a 87. 87. ének egy versszakos, nem vagyunk mi magunkéi, de Jézus vére bére, testünk, lelkünk Istenéi az ő tiszteletére. Testvérek, a mai olvasmány a Lukács evangéliumában van megírva, a Lukács evangéliumából a 18. fejezetnek a 18. versétől kezdve olvasom az igét. És megkérdezte őt egy főember mondván: Mester, mit cselekedjem, hogy az örök életet elnyerhessem? Jézus pedig így válaszolt neki: Miért mondasz engem jónak? Nincs senki jó, csak egy, az Isten. A parancsolatokat tudod. Ne paráznánk, hogy ne ölj, ne lopj, ne tégy hamis tanúbizonyságot, tiszteld atyádat és anyádat. Az pedig azt mondta: mindezeket ifjúságomtól fogva megtartottam. Jézus ezeket halván mondané ki: még egy fogyatkozásod van, add el mindenedet, és amit van, oszd el a szegényeknek, és kincsed lesz a mennyországba, és jár és köves engem. Az pedig ezeket halván igen megszomorodott, mert igen gazdag volt. És amikor látta Jézus, hogy megszomorodott, így szólt: milyen nehezen mennek be az Isten országába azok, akiknek gazdagságuk van. A kegyelem Istenet egy áldottá az ő szent igéit, hogy Krisztusnak beszéde lakozzék bennünk gazdagon, hogy ő benne és ő általa mi is sok gyümölcsöt teremjünk. Egy bűnbánati éneket fogunk énekelni most, a 328. énekünknek. Elénekeljük most az első 4 versét, majd az Isten tisztelet végén elénekeljük az 5-től a 9-ig terjedő verseket, de egyelőre csak az első 4, tehát 328, egy bűnbánati ének: Én Istenem, sok nagy bűnöm lelkemet szorongatja. Lelkemet szorongatja.
Gyertek testvérek, hajtsuk meg fejünket és imádkozzunk. Mindenható Isten, a te áldásodat és a te megszentelő jelenlétedet kérjük erre a mai alkalomra. Add meg nekünk a veled való találkozásnak az örömét. És add, hogy amikor veled találkozunk, akkor szívünk megnyíljon és egymással is tudjunk találkozni úgy, mint testvére. És kérjük tőled azt a nagy csodát, hogy kapcsolj össze bennünket, mindazokkal, akik a te nevedben ma összejönnek, azzal a nagy sereggel, mely a tiéd és melynek az egyetlen feje, ami Urunk Jézus Krisztus. Hadd, hogy így lehessünk itt jelen, hogy így legyen Isten tiszteletünk, hallgass meg kéréseinket, hallgass meg bűnvallásunkat, amikor megvalljuk emberi tévedéseinket, bűneinket, és bocsáss meg nekünk. Hallgass meg imánkat, amikor gyógyulásért, testi és lelki gyógyulásért imádkozunk. És hallgass meg minket, amikor a gyászolókért imádkozunk. Adj nekik vigasztalást, add meg nekik az örök élet és a feltámadás hitét. A legnagyobb vigasztalást, amivel egyedül csak te tudod vigasztalni a megszomorodott lelkeket. Mennyei édesatyánk, ezeket kérjük tőled, Krisztus Jézusban bízva, ő érte és ő benne az ő érdeméért. Hallgass meg imádságunkat és áld meg Isten tiszteletünket. Ámen. Testvérek, az ige hallgatásra készülünk. A 135. énekünk, a 135. énekünknek egy verse van. 135. ének így kezdődik, megáll az Istennek igéje. Kedves testvérek, a mai ige a Máté evangéliumából szól hozzánk. A Máté evangéliumának a 25. fejezetéből olvasom az igét, a 31. verstől kezdve. Így szól Istennek igéje a Máté evangéliumából a 25. fejezetből a 31. verssel kezdődően. Mikor pedig eljön az embernek fia az ő dicsőségében és vele a szent angyalok, akkor beül majd az ő dicsőségének királyi székébe, és eléje gyűjtenek majd minden népeket, és elválasztja őket egymástól, amiként a pásztor elválasztja a juhokat a kecskéktől. A juhokat jobb keze felől, a kecskéket pedig a bal keze felől állítja majd. Akkor ezt mondja a király azoknak, akik a jobb keze felől állnak, gyertek, atyámnak áldottai, örököljétek az országot, amelyet számotokra készítetett a világ megalapítása előtt. Mert éheztem és ennem adtatok, szomjúhoztam és innom adtatok, jövevény voltam és befogadtatok, mesztelen voltam és megruháztatok, beteg voltam és meglátogattatok, fogoly voltam és eljöttetek hozzám. Ekkor felelnek majd neki az igazak mondván, Uram, mikor láttuk, hogy éheztél és tápláltunk volna? Vagy hogy szomjas voltál, és mi innod adtunk volna.
És mikor láttuk, hogy te jövevény voltál, és befogadtunk volna? Vagy mezítelen voltál, és felöltöztettünk volna? Mikor láttuk, hogy beteg vagy fogoly voltál, és elmentünk volna hozzád? És így válaszolt a király, bizony, mondom néktek, amennyiben megcselekedtétek eggyel az én legkisebb atyámfiai közül, én velem cselekedtétek meg. Akkor szóld majd azoknak, akik a bal keze felől állnak, és így szól. Távozzatok tőlem, ti átkozottak az örök tűzre, mely az ördögnek és az ő angyalainak készítetett. Mert éheztem, és nem adtatok ennem. Szomjúhoztam, és nem adtatok innom. Jövevény voltam, és nem fogadtatok be. Mezítelen voltam, és nem öltöztettetek fel. Beteg voltam, fogoly voltam, és nem jöttetek el hozzám. Akkor ezek is így felelnek majd. Uram, mikor láttuk, hogy éheztél, szomjúhoztál, hogy jövevény, vagy mesztelen, vagy beteg, vagy fogoly voltál, és nem szolgáltunk volna neked? És akkor felel majd nékik mondván, bizony, mondom néktek, amennyiben nem cselekedtétek meg eggyel eme legkisebbek közül, én velem sem cselekedtétek meg. És ezek elmennek majd az örök gyötleremre, az igazak pedig az örök életre. És ezek elmennek majd az örök gyötrelemre, az igazak pedig az örök életre. Egy nagyon szép történet, sok tanúsággal. Sőt, mondhatnám így is, hogy két szép történet, hiszen szoros összefüggés van üzenetben a gazdag emberről szóló történet és a most felolvasott utolsó ítéletet levetítő történet között. Kezdjem onnan, hogy tegyek fel egy költői kérdést. Mennyire foglalkoztat benneteket az a kérdés, hogy mi lesz veletek e földi élet után? Mennyire foglalkoztat benneteket az a kérdés, hogy mit kell cselekednetek, hogyan kell élnetek ahhoz, hogy reménykedhessetek a feltámadásban és az örök életben? Vagy egyáltalán törődtök-e azzal, hogy hol fogjátok eltölteni az örökké valóságot? Mi emberek, a mai világ emberei nagyon sok időt, nagyon sok energiát fektetünk bele abba, hogy mi lesz velünk ezután a földi életünkben. Hiszen ha valaki csak az általános iskolát végzi el, 8 évet kell tanuljon, hogy legyen belőle valaki. Ha aztán szeretne valamilyen szakmát megtanulni, másik 4 évet. Ha véletlenül egyetemet akarna végezni, akkor még egy újabb 4 év. Ha azon felül akar egy tudományos képesítést, megint 4 vagy 5 év. És akkor lesz belőle úgymond valaki. Ezt a valaki természetesen idézőjelesen értsétek, hiszen semmilyen végzettség, semmilyen diploma nem jelent emberi minőséget. Tudományos minőséget, meg szorgalmat valószínűleg igen, de emberi minőséget nem. Szóval ezért van az, hogy sokszor nagyon, nagyon okos emberek rendkívül rosszak és gonoszak tudnak lenni. Nem föltétlenül, nincs összefüggés a tudás és a gonoszság között, de nem szűri ki a gonoszságot sajnos az ismeret. Szóval nagyon sok időt töltünk ezzel. De mondhatnék más példákat is, befektetünk a házunkba, hogy legyen ahol laknunk, a nyugdíj alapunkba, hogy legyen nyugdíjunk, és ezeket mind jól tesszük, ezzel nincs is semmi baj. De ha meggondoljuk, ez a rettenetesen nagy befektetés, ez mindig egy bizonyos meghatározott, rövid időre szól. Hány évet vagyunk a munkaerőpiacon? 30-at, 40-et? Hány évet lakunk a házban, amit nagy nehezen kifizetünk, 20-at, 30-at, 40-et, mit tudom én, valami ilyesmi. És utána, ahogy a költő mondja, azt is tudom, hogy el kell mennem innen. Utána meg menni kell. És innen semmit sem viszünk el. Szóval egyrészt nagyon sokat törődünk azzal, hogy mi jön ezután, másrészt viszont valószínű, hogy sokkal kevesebbet törődünk azzal, hogy mi lesz velünk e földi élet után és halálunk után. Ez a kérdés gyötri ezt a gazdag embert, akiről az olvasmány szólt. Ezt a
főembert, aki egyszerre főember is, és egyszerre gazdag is, de hát ezek a dolgok a világrendjében összefüggenek. Ma is így van, akiknél van a gazdagság, a hatalom, azok a főemberek, és ők mondják meg, hogy hogy kellene csinálni. Cukik, nem? Imádom is őket. Külön kedvenceim vannak ebben. Múltkor mondtam a nevüket is, és utána szóltatok, hogy talán nem kéne. Szóval ez a főember viszont nem olyan, mint a mai főemberek. Ez törődik a lelkével, az üdvösségével, és felteszi a nagy kérdést, hogy Mester, mármint Jézusnak mondja, Mester, mit cselekedjek, hogy az örök életet elnyerjem? És akkor Jézus elmondja neki, hogy hát ismered a parancsolatokat, és idézi a 10 parancsolatnak egy részét. És erre a gazdag ember azt mondja, hogy hát én ezeket gyerekkoromtól, ifjúkoromtól fogva mind megtartottam. Valószínű, hogy ebben volt már egy költői túlzás, hiszen sokféle embert ismerek, nagyon kedveset, nagyon szépet, nagyon erőset, nagyon okosat, nagyon jót, még egy pár gonoszat is itt-ott vélek látni, nem biztos, hogy igazam van, mert ez egy szubjektív dolog, mint a szép és a kedves is egyébként teljesen szubjektív, de sokféle embert ismerek, egyfélét nem, büntelen, tökéletes, tiszta embert nem. Aki a 10 parancsolatot mindig, minden körülmények között, egyik pontjától a másik pontjáig, elejétől végéig be tudta volna tartani, és ellene soha nem hágott volna, semmilyen szempontból nem hágta volna azokat át, nem vétett volna ellenük, hogy szabatosan fogalmazzak. Na, ilyen embert nem ismerek. Nyilván van, aki áltatja magát, mint ez a gazdag főember is, de tökéletes ember nincs. Szóval ebben már ott van az a válasz, hogy nem azon múlik az üdvösségünk, hogy itt a Földön tökéletes, minden törvényt betartó életet éljünk, mert ez lehetetlen is. A bibliaórások tudják, ezt Luther Márton próbálta elérni, és aztán ennek a vége a reformáció lett, mert már majdnem idegösszeroppanást kapott, amikor rájött arra, hogy végül is az igaz ember hitből él, és nem azáltal, hogy minden cselekedete, és minden gondolata, és minden elképzelése tökéletes és konform az Isten akaratával, mert ezt nem lehet. De majd erről a reformációkor. Szóval itt már ott van az a válasz, hogy nem így, nem eképpen üdvözül az ember. Aztán a példázatban, az olvasmányban mondja Jézus, hogy adja el mindenét, és akkor rájön a gazdag ember, hogy hát azért ő sem annyira tökéletes, mert igen sok vagyona van, és azt már nem akarja odaadni, és inkább elmegy, és hát Jézus is megszomorodik, és azt mondja, hogy milyen nehezen mennek be az Isten országába azok, akiknek vagyonuk van, akik a földi gazdagságban bíznak. Na most, ez is egy érdekes üzenet, és ezt is meg kell hallani, ugye mert kétféle gazdagság van. Van egy olyan gazdagság, amit konvencionális, hagyományos értelemben értelmezünk, egy nagy halom pénz. Egy hosszú, sok-sok zéróval végződő, és előtte legalább egy egyessel rendelkező bankszámla. Hiszen bármennyi zéró, ha elé nem teszünk legalább egy számot, akkor ugye tudjátok, hogy mennyit ér. De egyébként is az örök élet szempontjából annyit ér, mintha nem lenne előtte semmi. Szóval ez a konvencionális, hagyományos értelembe vett gazdagság, de gazdagság a tudás is, amit megszerzünk, ami által üdvözölni akarunk, és azt akarjuk, hogy az életünk jó legyen, és gazdagság más is, ami az életünkben van. És ezek mind nem alkalmasak, illetve nem segítenek bennünket ahhoz, hogy üdvösséget vagy örök életet nyerjünk. Sőt, még akadályoznak is, ahogy Jézus mondja, aki ebbe bízik, az csalódni fog. Na szóval, akkor mégis, ha nem a erkölcsileg, etikailag tökéletesek, ha nem az okosak, ha nem a szépek, ha nem a gazdagok, ha nem a jók, akkor kik? És erre ad választ a felolvasott ige. Az utolsó ítéletről. Persze mind a kettő egy példázat, tehát úgy is kell nézni őket, mint egy tanító beszédet, egy tanító mesét. Az utolsó ítéletet nagyon egyszerű képekkel, de ugyanakkor nagyon szép és érthető képekkel illusztrálja Jézus, hogy milyen lesz, úgymond, mihez lesz hasonló, és talán most fogalmazok jól, mihez lesz hasonló az utolsó ítélet. Olyan lesz, mondja Jézus,
mint amikor egy király ül az ítélő székbe, elé gyűjtenek minden embert, és ő elválasztja őket. Egyikeknek azt mondja, hogy álljatok a jobb kezem felől, a másikoknak álljatok az én bal kezem felől. És azt mondja a király azoknak, akik a jobb keze felől vannak, hogy gyertek és örököljétek azt az országot, a mennyei országot, melyet a világ alapjai óta számotokra készített elő az Isten. Gyertek és örököljétek azt. Akik jobb kéz felől vannak, örököljétek azt. És meg is indokolja, hogy miért. És azt mondja, hogy azért, mert amikor éhes voltam, megetettetek, amikor szomjas voltam, megittattatok, amikor jövevény menekült voltam, befogadtatok, amikor mesztelen voltam, akkor felöltöztettetek, beteg voltam, fogoly voltam, eljöttetek hozzám. Ezek az üdvözültek pedig, juhok, szegények, ők a juhok, a bárányok, úgy is néznek, mint a bárányok, hogy mi? Mikor? Mikor? Mikor láttunk téged, hogy éheztél, vagy hogy szomjas voltál, vagy hogy adtunk volna neked enni, vagy inni, vagy mikor láttunk téged mesztelenül, hogy adtunk volna neked ruhát, vagy mikor láttunk téged betegen, vagy a börtönbe, hogy el tudtunk volna menni hozzád, hát mi nem csináltunk semmi ilyet. Na, már itt elárulják azt az üdvözültek, hogy miért üdvözülnek. Ez az ártatlanság, ez a jóság, amely belülről jön, és magától értetődő, és a naívság, amiből hiányzik az emberi kivagyiság, vagy az embernek az a bozalmas egója, amivel saját magát képzeli a világ közepének. Ezek azt mondják, hogy hát miért soha nem csináltunk, legalábbis nem emlékszünk rá, nem tudunk róla. És akkor azt mondja Jézus, hogy de. És elmondja a következőket, és csak emlékeztetlek, nem olvasom fel újra. Azt mondja, amikor megcselekedtétek az én atyám fiai, az én testvéreim közül egyel is, akár a legkisebbel, akkor vegyétek úgy, mint ha velem cselekedtétek volna meg. Szóval akkor kik üdvözülnek? A jók, a tökéletesek, a gazdagok, a szépek, az okosak, az erősek, a bátrak? Nem, nem. A jó indulatú, a másokat szerető, másokon segítő emberek. Akik úgy segítenek és úgy cselekesznek, hogy ezt igazából nem is tudják. És akkor megint visszatérünk Lutherhez. Luthernek volt egy belső konfliktus, és ezt a bibliórásoknak mondom, mert Lutherről volt szó az elmúlt egy pár héten a bibliórán, illetve a beszélgetésen pontosabban. Luthernek volt egy ilyen belső konfliktusa, hogy is van ez, és aztán rádöbben arra, hogy végül is a hívő embernek a jó cselekedetek azok automatikusan a természetéből, a szívéből következően jönnek, és úgy cselekszik jót, hogy nem is tudja. Nem tud másképpen cselekedni, nincs másik lehetősége, mert ő belülről már olyan jó. Na ez az üdvösség kulcsa, mikor az ember így él, és nem akkor, amikor tüntető, vagy mit tudom én, kivagyi módon valamilyen nagy jó cselekedet tesz, és akkor azt ki is kürtölteti. Szóval én nem vagyok elragadtatva a világ nagy filantrópiaitól, akik lenyúlják az egész világot, és utána adnak $1 millió valamilyen célnak. Ez nem üdvösségszerző. Messze van attól. Ki nem állhatom azokat a filantrópokat, akik milliárdos bank és mit tudom én technológiai cégeknek az élén állnak, és miután mindent összeszedtek, és mindenkit lezsaroltak, és az egész világot félig tönkretették, akkor utána adnak egy kis lóvét ide-oda, hogy hát azért mégiscsak jók. Nem, mert szándékosan adták, mert jónak akartak látszani. Akkor vagy jó, ha ezt belülről, az én bensőm, ugye, belülről, lelkem belülről vezérelt. Nem tehetek más, mint azt, hogy jót tegyek. És kikárhoznak el, mert most már oda is el kell jutni, akik a királynak a bal kezén vannak, és akiknek megint elmondja a király ugyanazt, hogy távozzatok tőlem,
az örök tűzre, mely az ördögnek és az ő angyalainak készítetett el. És amikor ezek néznek nagy szemekkel, hogy mégis miért, hiszen gondolom magukat becsülték, és azt gondolták, hogy ha valamennyire érdemes életet éltek, mégis miért távoznánk mi el a sátánnal együtt, és az ő angyal az örök tűzre. És akkor azt mondja Jézus, mert éhes voltam, és nem adtatok ennem. Én szomjas voltam, és nem adtatok innom. Mesztelen voltam, nem öltöztettetek fel, jövevény voltam, nem fogadtatok be, beteg voltam, fogoly voltam, nem látogattatok meg. És ezek megint mondják kerekre tágult szemekkel, hogy hát mi sose láttunk téged ebben az állapotodban, hát hogyan segíthettünk volna? És akkor mondja Jézus, hogy amikor nem cselekedtétek meg a legkisebbekkel, akkor velem sem cselekedtétek meg. És ez a lényeg. És ez a lényeg. Sokszor szoktam mondani, de biztos, hogy nem elégszer, hogy én a magam részéről a kereszténységet úgy látom, mint egy egyház van, és annak egy feje az Úr Jézus Krisztus. De a kereszténység az lebomlik sokféle felekezetre. És én ezt teljesen jónak is tartom, nagyon örülök, hogyha valaki, mit tudom én, görögkeleti, meg ortodox, meg pünkösdista, meg szombatista, nekem mindegy. Dicséri az Urat, és én örülök neki. És református és katolikus, hát mondjuk a nagyokat is, meg akik közelebb állnak hozzánk, saját magunkról is beszéljünk. Szóval ez teljesen jó. Nagyon jó. És ez a sokszínűség is jó. Nagyon unalmas lenne a világ, ha mindenhol egyformán lennénk. És hogy néha egymásra morognak a különböző felekezetek, az bűn, az hiba. De hát mindannyian bűnösök vagyunk, ezt is tudjuk a Biblia órán, beszéltük, hogy a híres latin megállapítás, hogy homo simul justus et peccator, azaz az ember egyszerre igaz és egyszerre bűnös, meg hasonló lények vagyunk. Szóval sokféle kereszténység van, de egy valami mindenféle kereszténységet kizár. Nem a rossz dogmatika, nem a rosszul megállapított hittételek, nem is a Bibliának a rossz magyarázata vagy félreértelmezése, mert az is egy szubjektív és kulturálisan kódolt dolog. Nem, nem ez. Hanem a rossz indulat, a gonoszság. Nincs rossz indulat. Nincs gonosz, nincs irigy, nincs másnak mindig tudatosan rosszat tevő kereszténység. Ilyen nincs. Ez kizárja. Én megengedő vagyok magammal szemben, és azt kell legyek, mert tettem én is rosszat. Tettél te is rosszat másnak. És ezt megbántuk, bevallottuk az Istennek, és az Isten feloldozott. De aki mindig programmatikusan, szánt szándékkal másnak árt, vagy másra rosszat akar tenni, vagy irigykedik, vagy kegyetlen, és nem segít soha senkin, hát az ne számítson üdvösségre. Aki leköpi az utca sarkon a koldust, aki belerúga a nyomorult szegény vagy beteg emberbe, aki félrelöki, mit tudom én, az embertársát, hogy magának egy nagyobb, jobb szeletet igényeljen valamiből, aki mindig csak magára gondol. Akinél a rend úgy van felállítva, hogy először jövök én, aztán megint én, aztán egy nagy-nagy-nagy szünet, és utána nem jön senki. Mindig én. Ez így nem megy. Persze, én tudom, hogy sokszor nyúlt koldus a kezem után, és nem vettem észre. Vagy sokszor félre is löktem, mert ideges voltam, mert siettem. Sokszor embereket akaratom ellenére is megbántottam. Persze ilyen van. Mondom még egyszer, az ember egyszerre igaz és bűnös. De valahol hinnem kell abban, és törekednem kell arra is, hogy a jó tetteim, amelyekről nem is tudok, azok túlsúlyban vannak. Tehát az van igazából a mérlegnek abban a serpenyeiben, amelyik győz, amelyik felemeli természetesen a bűneimet, és Krisztus kegyelméből azok is meg lesznek bocsájtva, és majd üdvözülök. De kegyetlenül élni nem lehet. Szóval ki üdvözülhet végül is? Nem azok, akiknek rendben van az egyházi dogmatikájuk, nem azok, akik jól értelmezik a Bibliát, mert olyan nincs egyetlen is.
helyes értelmezése sokszor egy-egy bibliai szövegnek, vagy egy-egy krisztusi tanításnak sokféle értelmezési lehetőség van. Nem azok, akik rendkívül fegyelmezetten szinte minden törvényt, és a szinte, vagy a majd minden törvénye szándékos fogalmazás, majd minden törvényt megtartottak, és úgymond nem voltak sosem cégéres bűneik, nem ezek. Hanem az együttérző, az empatikus, és az empátiájából, a belső kényszeréből jól cselekvő ember, aki Krisztus tudja imitálni, utánozni, az üdvözül. Nehéz ez? Van akinek nehéz, van akinek nem. Ha nehéz, akkor imádkozni kell érte. És hitből majd fakadnak a jó cselekedetek. És ahogy ez a folyamat az emberben megindul, úgy egyre inkább természetes lesz. Ebben is van az, hogy nyilván a tudatos és a szimpadias jó cselekedetek azok nem érnek semmit. De viszont a hit által való és a gyakorolt jó cselekvések azok jobbá teszik az emberi lelket. Ez így van. Nézzétek meg azokat, akik tele vannak szeretettel, akik tele vannak jó indulattal, azoknak olyan természetes, hogy adnak, hogy könyörülnek. Nem is kell gondolkozzanak rajta. És vannak azok, akik ilyen beszorultan, összeszorított ököllel, összeráncolt homlokkal élnek mindig, azoknak nehezen megy. Most, ha oda tartozol, akkor gyakorolnod kell egy picit, imádkoznod kell, és aztán fog az menni. Mert azt is szoktam mondani, hogy ha valamit sokszor csinálsz, abban jó leszel. És ez így van. És akkor megint kialakulnak az automatizmusok. És sosem mérlegeld azt, hogy valaki, akinek te segítesz, vagy az megérdemli-e. Mert mindenki, aki rászorul, az értelemszerűen rászorul. Rászorulva te vagy valaki másnak a segítségére. Hogy aztán miért, azt hagyd meg az Úristennek. Soha nem fogod tudni megfejteni a sarki koldusnak a titkát. Soha az életben nem fogsz rájönni arra, hogy az az ember, aki itt most a St. George's Road sarkán, mit tudom én, szakadt ruhába néhány centér ablakot mos, hogy miért került abba a helyzetbe, hogy miért van úgy, ahogy van, azzal te ne törődjél, azt majd az Úristen elintézi. Van 50 cented, és nem sajnálod az ablakodat, akkor adjál neki 50 centet. Ne okoskodjál azon, hogy miért van. Mert ezt is mondtam már, és csak ismétlem magam. Én nagyon hiszek abban, hogy mindig csak egy hajszál választ el mindenkit a csatornától. Tudod? Valami történik az életedben, amit nem tudtál, amire nem készültél fel, ami nem volt benne a programban, és kikerülsz az utca szélére. Nagyon sokszor elmondják, akik az utca szélén vannak, koldusok, hajléktalanok, szegények és kisemmizettek, hogy hát ők ezt soha nem tudták volna elképzelni. Nagyon sokszor a történet így kezdődik, hogy ho-ho, valamikor volt ez, valamikor volt az, így csináltam, úgy csináltam, nem is gondoltam, és ide kerültem. És ez így van. Az Isten kegyelme az, hogy te itt ülhetsz szépen felöltözve, mit tudom én, egészségesen, vagy a betegségeidet jól kezelve, vagy viselve, hogy van autót, hogy van lehetőséged, vagy van ismerősöd, aki elhozott. Szóval ez az Isten kegyelme, ez lehetne egészen másképpen. Lehetnél te ott kint az ablakmosóval, és ő itt bent. Hogy miért van, ezt nem tudom. Nem tudom megfejteni, nem hogy a koldusnak az életsorsát nem tudom dekódolni, a magamét sem értem, nem hogy a másét. Ezt rábízom az Úristenre. Nem ítélkezem. És megpróbálok segíteni. Véhesnek adok enni, a szomjasnak adok inni, a mesztelennek adok valamennyi ruhát. A foglyot azt meglátogatom, ha tehetem. Szóval megpróbálok emberként élni. És akkor, hogy mindent úgy lerövidítsünk, és úgy összefoglaljunk egyetlen egy ütős mondatba, hogy az fog üdvözülni, aki emberként tud élni.
Mert mi emberek vagyunk. Én értem azt, hogy részei vagyunk a természetnek. Talán vannak tulajdonságaink is, nem is egy, sőt, sokféle, mely összeköt bennünket más teremtményekkel. De nekünk van lelkünk, nekünk van egy kapcsoló szálunk, egy kapcsolódó lelkünk, amelyel kapcsolódunk az Istenhez. Szóval, aki emberként tud élni, és emberként tud viselkedni, az üdvözlő. Még akkor is, és bosszantani akarom a konzervatív keresztényeket, még akkor is, hogyha rosszul tudják a dogmatikát, még akkor is, hogyha rosszul értelmezték a Bibliát, még akkor is talán, hogyha egy más világvalláshoz tartoznak, de emberként élnek. Egyébként Pál apostol mondja, Isten a pogányok szívébe írta az evangéliumot, hogy te ne busuljál, ne aggódjál miattuk, magad miatt aggódjál most éppen, meg a tieid miatt. Szóval, aki ember, és emberként él, annak van lehetősége üdvözülni, és meghallani azt, hogy gyertek, én atyámnak áldottja, és örököljétek az országot. Ez a jó hír mára, és ez a feladat mától kezdve. Ámen. Gyertek, válaszoljunk az igére a 132. énekünkkel. 132. énekünk. Kövesd a Jézust, kövesd még ma. Haldmiként hangzik hívó szava. És az első, nem, mind a három versét énekeljük, mert találó a mai üzenethez. Kövesd a Jézust, kövesd még ma, és mind a három verset. Thank you.
Gyertek testvérek, álljunk fel és úgy imádkozzunk. Mindenható Isten, köszönjük, hogy Te úgy szeretsz bennünket, hogy Jézust küldted el, hogy megtanítson bennünket az üdvösség útjára. És köszönjük, hogy az általa megmutatott út hozzád, a Te mennyei hajlékodba vezet. És köszönjük azt, hogy amit mi nem tudunk megvalósítani, vagy ahol eltévesztjük az utat, vagy ahol vétkezünk ellened, azt Krisztus Jézus kereszt haláláért megbocsájtod nekünk. Add meg nekünk azt a hitet, mely jó cselekedeteket és emberséget teremt. És hát, hogy ezt tudjuk is gyakorolni. És ha nehezen megy, akkor adj hozzá szent lelkesen nekünk útmutatást. Adj nekünk bátorítást, adj nekünk hitet. Ne hagyj bennünket elveszni. Mennyei édesatyánk, köszönjük, hogy Te így fogadsz el bennünket, és kebledbe zársz, és hogy irgalmad végig velünk marad. Irgalmadba és kegyelmedbe ajánljuk a gyülekezetet, ezt a kis közösséget. Mi tudjuk, hogy Te tartasz meg egyedül, és benned maradhatunk meg. Irgalmadba és kegyelmedbe ajánljuk most is beteg testvéreinket, légy áldott orvosuk. Irgalmadba és kegyelmedbe ajánljuk gyászoló testvéreinket, akik a múlt héten koporsó mellett álltak meg, légy vigasztalójuk. És irgalmadba és kegyelmedbe ajánljuk az emlékezőket, akik évfordulóra emlékeznek. Vigasztald meg őket az örök élet a feltámadás evangéliumával. De irgalmadba és kegyelmedbe ajánljuk az egész világot. Hozz békességet, hozz emberséget. Hát, hogy több legyen a jó indulat, az empátia, az együttérzés, hogy jöjjön el, a Te országod. Mennyei édesatyánk, ezeket kérjük Krisztus Jézusban. Ő benne és ő általa hallgass meg minket. Ámen. Testvérek, csendben mondjuk el a személyes kéréseinket, hálaadásainkat, utána pedig hangosan mondjuk a mi atyánkot, az Úr imáját. Legyen áldott az Isten, aki meghallgatja mi könyörgésünk szavát. Ámen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Téd az ország, a hatalom és a dicsőség most és mindörökké. Ámen. Foglaljunk helyet. A 328. énekünket folytatjuk. Megtanuljuk. Nagyon ritkán szoktuk énekelni, talán még egyszer énekeltük. A Bibliórán párszor énekeltük, de a közösségbe kevésbé. Az 5-től a 9-ig következő verseket fogjuk énekelni. Nyújts kegyelmed és szent lelked, így kezdődik az 5. versszak a 328. éneknek, és akkor a 9-ig végig énekeljük.
Még elénekeljük 10-szer, és akkor már nagyon jól fog menni. Sok olyan ének van az énekeskönyvben, amit szerintem még soha nem énekeltünk. Néha kell ilyent is, újat hallani és újat tanulni. Többször el fogjuk énekelni, és akkor egész jól fog menni. Már több ilyen énekkel jártunk így, például az első énekünk is ilyen volt, amivel kezdtük az istentiszteletünket, 87. azt is úgy vezettük be, hogy egy darabig nem ment, aztán ma már mindenki szeretettel énekli, úgyhogy egy kis gyakorlás. Hirdetések. Kezdem Csillag Margit nénivel, aki 8 éve ment el, és ráemlékezünk. Csillag Margit néni a gyülekezetnek sokáig hűséges tagja volt, emlékeznek rá leánya Margitka és az unokák és a családtagok. A múlt héten kellett volna megemlékeznem, úgyhogy Margitkát most itt megkövetem. Úrvacsora osztás volt, és olyankor egy picit én is nem, hogy elfelejtem olyankor a dolgokat, mert sok minden történik, úgyhogy Margitka, bocsánatodat kérem, nem szándékos volt, hogy nem a múlt héten emlékeztünk meg. Úgy látszik, hogy ilyen még előfordult velem, talán többször is, de porral jön valószínűleg. Almási Teréz nénire emlékezünk, aki 5 éve hunyt el. Teri néni is a gyülekezetnek hűséges tagja volt, és a közösségének is egy vezető egyénisége. Isten adjon vigasztalást mindenkinek, aki ismerte és szerette Almási Teréz testvérünket. 5 éve van az örök hajlékba, a mennyei országba hittünk és reménységünk szerint. Most pénteken elbúcsúztunk, eltemettük Polonyi Sándor testvérünket. Isten őt 80 éves korában szólította el. Fájdalmai, szenvedései után mi hiszük egy jobb országban és egy jobb valóságban van. Adjon Isten vigasztalást az egész családnak, leginkább az özvegynek és a gyermekeinek. De hát mindenkinek, aki ismerte és szerette Sándort, vagy ahogy szólítottuk Sanyit, mert így szólítottuk őt a közösségben. Köszönjük szépen a koszorú megváltás adományát, nagyon-nagyon hálásak vagyunk érte. Köszönjük a gyülekezet nevében, Marika, az adomány. Hirdetések. Nézem, itt kétségbe esetten. Igen, Isten áldását kértük a tegnap Pór László és Dankó Brigitta házasságára. Isten áldja meg őket, és adja az Isten, hogy amit most már az Isten színe előtt is megfogadtak, azt meg is tartassák, és legyenek hűek egymáshoz, és éljenek boldog és békességes, szeretetteljes családi közösségben. Ma nincs ebéd, de van büfé, van beszélgetés, és van presbiteri gyűlés. Kérem a presbitériumnak a megjelent tagjait, hogy egy nagyon rövid megbeszélésre maradjunk bent a templomban. Ez most tényleg egy rövid gyűlés lesz. Beszéljünk meg egy pár dolgot, ami a közeljövőbe, az elkövetkezendő időszakra nézve fontos. Más hirdetésem van, nincs igaz? Igen, tehát most még ezen a héten a Bibliaóra az lesz, és lesz a csütörtök esti beszélgetés is, szokott időben 7 órától, jövő héttől kezdve, ami jövő vasárnap után kezdődik, akkor csak a Bibliaóra marad meg, a csütörtöki beszélgetés az 4 hétig szünetelni. Úgyhogy kedden várunk mindenkit a Bibliaórára, és csütörtökön a beszélgetésekre. Köszönöm szépen, áldjon meg az Úr Jézus titeket, köszönöm, hogy itt voltatok. Üdvözlőjük azokat is, akik távolról látnak és néznek bennünket, gondolunk rájuk és imádkozunk értük. Az utolsó énekünk a Nemzet imádsága, ezt énekeljük, Isten áld meg a magyar.
az Úr Jézus Krisztusnak a kegyelme legyen és maradjon mindannyiunkkal. Amen.